Sok szeretettel köszöntöm a kedves Almát itt az Élmáknak a YouTube csatornáján, és hát egy érdekes téma a szeretet, a belső béke és az elfogadás. Ha meghallod ezeket a szavakat, mi jut róla eszedbe? Hát egyenként akkor inkább. Különben így túl sok egyszerre. Akkor talán kezdeném a belső békével, mert szerintem a másik kettő ettől függ. Tehát ha nincs belső béke, akkor szeretet meg elfogadás se lehetséges, mert szeretni meg elfogadni, ugye nagy tanítások azt mondják, hogy elsőként önmagadat kell, nem azért, mert te vagy a legfontosabb, hanem azért, mert ha magunkat nem fogadjuk el, akkor másokat se tudjunk. Tehát ha önmagunkon belül háborúzunk, akkor másokkal is azt fogjuk folytatni. Ennek ellenére, tehát ez egy kicsit egy ellenmond, mert szerintem a szeretet sok önfeláldozással is jár. Tehát meg az elfogadás is pont abból, hogy ugyan nem háborúzom magammal, de nem próbálom a saját, pontosabban megpróbálom a saját érdekeimet, saját szempontjaimat háttérbe helyezni bizonyos helyzetekben. Hát hangsúlyoznom kell, hogy mindezt persze az elméletben nagyon jól tudom, azért a gyakorlatban lényegesen bonyolultabb. Pedig nem látszik rajtad, mindig a lelki békét sugárzol egyébként. Hát próbálom, de azért ezt a tanyát is felépíteni, meg az egyesületet működtetni, azért ahhoz sok kitartás, rámenőség kell, amit egyesek néha, hát ha legcsúnyában fogalmazom, akkor erőszakosságnak tekintenek. Tehát, hogy tényleg a falon is átmenni, különben ez az egész nem működne, meg a tanya se lenne. De amúgy ezt becsülöm benned, nem adod fel. Nem. Végigcsinálsz, tehát amiben belefogsz, azt végigcsinálod. És ez számomra egy nagy példa, hogy tehát tanulok tőled is, meg mindenkitől. Hát látták volna, hallgatok, hogy milyen arcot vágtál. Hát a tanulás, mert azért nekem is sokat kéne tanulni, meg próbálok mástól. Mondom, ez a kettőség, ez nagyon érdekes, hogy nem adom fel, tehát ugye mint minden tulajdonságot, meg minden dolgot meg lehet az életben pozitívan fogalmazni, meg negatívan is. Tehát, hogy a közvetlen környezetemben azért vannak azok, akik túl, hát jó, akkor nem is erőszakosnak, de önfejűnek tartanak. Talán hívjuk ez az egyik legjobb szó. Egyetértek vele, de a szó pozitív értelmében. Igen, szerintem is, de hát ez kifele néha úgy érzik, pont ha már az elfogadásról beszélünk, hogy hát az, aki annyira nem tudja, hogy mit akar, akkor átveszem én inkább az irányítást. Hát mert nem akarsz megfelelni másoknak, magadnak akarsz megfelelni, nem? De azért másoknak is. Azért kénytelen vagyok hát a munkahelyemen az elvárásokba, tehát azért nagyon komolyan veszem az irántam sugárzott elvárásokat, akár például a tanításban, az oktatásban, itt az egyetemen, tehát ebben is próbálom azért a saját önfejűségemet visszavenni, És akkor a lelki békéről miért nem beszéltél? Avval kezdtem. Azzal kezdted, nem figyelek? Hát avval kezdtem, hogy abból fakad a másik kettő. Aha, akkor megkérdezem, hogy mit teszel a lelki békédért? Mit teszek? Hát, mondjuk így a hétköznapokban, hosszú távon, rövid távon. Hát bevallom, amit az egyiket nagyon szeretnék még tanulni, az a meditáció, mert abban nem vagyok jó. Pont a legutóbbi lovas túránkon, ahol sok vendég volt, ott eljött egy jógi, és ő tartott nekünk, háttérben voltak a lovak, a Markazitónál egy meditáció, és ez volt ugye az első olyan komolyabb élményem, ahol úgy éreztem, hogy tényleg el tudom engedni a gondolataimat, mert pont azért, mivel rengeteg minden jár a fejemben, ez nehéz, tehát folyamatos gondolat örvények vannak körülöttem. Ennek ellenére, ha nem is ilyen napi meditációs vagy egyéb rutinban,
De szerintem sok mindent, mert a környezetem viszont nagyon sok lelki békét ad. Tehát a tanya, az állatok, a saját gyerekeim, bár azokkal azért sokat kell harcolni is, de talán, hogyha egy dolgot kell kiemelnem, akkor legesleginkább a természet. Tehát hányszor hazaérek és körülnézek a tanyán, a lovakat nézem, reggel, mikor fölébredek, már kinézek az ablakon, hogy vannak, mit csinálnak. Ez azért felér egy meditációval, hogyha az ember látva lát, talán ezt mondanám, hogyha nem csak fizikálisan a fényeket, hanem ami mögötte van. Remek. Ezek tök jó hallgatni, ezeket, amiket mondasz. Az elmélet meg a gyakorlat. Sajnálom, hogy nincs kamera, hogy nem látják az arcot. Tehát, de igen. Tehát azért az élet egy nagy hullámvasút naponta is. Tehát hol az egyik pillanatban minden csodás, és át tudom érezni azt, hogy egy porszem vagyunk az univerzumban, hol megfogom a fejem, és a hajam szállaig megáll, mert megint valami történt, vagy valamelyik gyerek üvölt, vagy követelődik, vagy nem tudom. Szóval ez azért nem egy állapot. Szerintem ezt azért kihangsúlyoznám, hogy a lelki béke nem lehet állapot, tehát sose lehetünk csak békések. És hogy teltek az ünnepek? Hát az elég forgatagosan, leginkább azért, mert nagyon szét van szórva a család. Tehát a legközelebbi az Budapest, de Budapestre érkeztek Amerikából, Franciaországból, a nagy gyerekeim Németországból. Nem nagyon tudtak eljönni, csak egy napra Bécsbe, úgyhogy nem volt benne annyi pihenés, mint szerettem volna, de jó. És most ugye a munkahelyedről jelentkezünk, tehát itt vagy home office-ban. Hát nem home office-ban, mert pont, hogy benn vagyok az egyetemen. Azért is, mert itt több a nyugalom, jobb az internet, több a helyem az irataimnak, könyveimnek, stb. Készülök a következő fél évre, ami februárban indul. Ugye mindig próbálom aktualizálni a tananyagot, meg a PPT-ket. Illetve hát ez a múlt fél év jó fárasztó volt, mert több száz hallgatót kell levizsgáztatnom, kijavítani a házi dolgozatokat, a teszteket, stb. Sikerült? Hát még nincs kész. Nincs kész. Dehogy is, amíg nincs lezárva, tehát az új fél évig ez folyamatosan megy. Tehát nem szünet van, hanem vizsgaidőszak. És beszéltünk az ünnepekről, nálatok szokott lenni ajándékoztás? Persze. Hát a gyerekeknek, felnőtteknek azért már annyira nem. Persze. Szuper. Hát köszönöm szépen a beszélgetést. Én is. Ha más nem, a nevetéseinket biztos megjegyzik a riportból. Ez biztos. Úgyhogy ennyi a szösszenet, a bejelentkezésünk, és köszönöm szépen neked a beszélgetést. Én is köszönöm. Így a nagy, tehát pedig nagyon elfoglalt vagy, és szakítottál rám időt. Jaj, Úgyhogy köszönöm. Szia Erika, üdvözöllek itt az Élmek csatornáján. Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Érdekes téma lesz a mai, pont így ünnepek után vagyunk, ugye, és hát nagyon előtérbe került a szeretet, a béke, a harmónia, a visszavonulás, a befelé figyelés. Mi erről a véleményed? Hát ez egy nagyon jó téma. Én mostanában önfejlesztek nagyon sokat, mert eléggé spirituális vagyok, és szeretem a meditációt. Nagyon sokat tanulok például a férjemtől, hogy hogyan tudom ezt a gyakorlatban átültetve, ezt magamra formálni igazándiból, ezt a békét, ezt a nyugalmat, vagy ezt a boldogságot, amit magamnak teremtek meg minden reggel. Maga a szeretet, az nálam ott kezdődik, hogy először is szeressem önmagam, mert hogyha én nem vagyok rendben, akkor abból nem tudok adni senkinek. Ezt gondolom első körben. Nagyon jó volt most ez a karácsonyi leállásunk, mert tudtam foglalkozni a családommal, a gyermekemmel, a férjemmel, a közeli rokonokkal, és nagyon jól éreztük magunkat, ittunk, ettünk, jót szórakoztunk, boldogság volt, hál' Istennek mindenkinek, megnyugvást hozott ez az utolsó pár nap az évben.
Úgyhogy én nagyon köszönöm ezt a kérdést, mert igazán hálás kérdés, mert erre jó felelni, mert ettől is már az ember egy kicsit dopamin termel, és már egy kicsit már boldogabb ettől az egésztől, hogy lehet erről egyáltalán beszélni, mert ugye kutyafuttában az emberek ezt nem kérdezik meg egymástól a mindennapokban, de én arra gondolok, hogy itt első körben magunkat kell elsősorban szeretni, és hogyha az ember rendben van, akkor abból lehet táplálkozni és továbbadni a többit. Hú, ez nagyon szép kerek válasz volt, köszönöm szépen. Mondd, hogy meditálsz, és milyen technikát alkalmazol? Van ez a Szent Guru, illetve Osót olvastam már, Balogh Bélát, tehát hogy így vannak ilyen alapok, de nekem a legfőbb tanítóm az a szerelmem, aki től látom, de én egyáltalán nem úgy meditálok, ahogy ő, mert ő leül fél lótuszba, és akkor ő neki teljes totál csönd, és akkor de hogy nekem ez úgy van, hogy én amikor felkelek reggel, akkor én magamra szánok egy pár percet, összeszedem magam, és már nagyon boldogan megyek, és csinálom magamnak a kávét, és csak a gondolataimmal foglalkozom, és nem foglalkozom azzal, hogy mit tudom én, mi volt tegnap a munkahelyen, hanem elkezdek újult erővel, boldogságban, magamra mosolygok a tükörbe, és élem tovább azt a napot, amit én megteremtek magamnak. Mondod, hogy kávézol is. Ez nem nincs ellentétben? Ez egy 3-1 kávé. A meditációval? Ez egy ilyen, nekem ez ilyen rítus igazándiból. Tehát vannak ugye megszokások az ember életében. Jóval csak egyetlen egy 3-1 iszok reggel. Én utána zöldtázunk a férjemmel minden reggel 19 éve, és nekünk igazándiból az is egy meditatív dolog, mert akkor is tudunk hál' Istennek beszélgetni, utána mindenki megy a dolgára, a munkahelyére, és amikor hazaérünk, akkor ugye ez megalapozza az egész reggelt, és így telnek a mi reggeleink. A férjedről már elég sok jót hallottam mesélni róla, ment szakmai vonalon, hogy ő miben tud ilyen sok, tehát mitől tud ilyen sokat a meditációra, tehát mivel foglalkozik? Hát a férjem médiában dolgozik, tehát a média szöges ellentéte annak, amit a spirituális életről kellene tudni, viszont így kompenzálja az életét. Tehát ő saját maga kezdte autodidakta módon tanulni ezt az egészet, ő ezt érdekelte. Én ugye 19 éve vagyok együtt vele, és így megtanultam tőle azokat a technikákat, vagy azokat meg kinyitotta igazándiból a harmadik szememet, hogy lássam, hogy milyen dolgok vesznek minket körül, és hogy egyáltalán mibe lehet kapaszkodni, hogy az ember a mindennapokban megtalálja azt az érzést, vagy azt, amivel a mindennapi stresszt tudja kezelni, és igazán erről szól nálunk ez az egész. És mondjuk így egy átlag embernek, mert hogyha mondjuk körbenézel a városban, amikor sétálgatsz, jössz, mész, akkor mondjuk nem ilyen beállítottságú emberek a nagy többség. Hogy mit javasolnál nekik, hogy szóval jó, hogy az ember ne irányítsa, ne befolyásolja a másikat, tehát ne próbálja megváltoztatni, de azért egy tanácsot azért adhatnál nekik. Hát nem szívesen adok tanácsot, mert ez mindenkinek a saját maga belső dolga, tehát valaki erre nem is érett meg, hogy ezt így gondolja, mert ugye elfedi a mindennapok, a munka, akkor haza kell menni főzni, mosni, takarítani, akár gyereket nevelni, akár ott van tehát a családot el kell látni, stb. Nagyon sok mindenkinek ez nem jut az eszébe, hogy hogyan kell magát az elmét lecsendesíteni, és én hiába szeretnék bárkin is segíteni, hogyha benne nincs meg ez az érett szemléletváltás, akkor én bármit mondhatok, ha nincs benne egy ilyen tudatosság. Így van. Így van. És szerinted mi hiányzik a mai világban az emberekből a tudatosság? Szerinted összefüggésben van azzal, hogy elveszítettük a gyökereinket? Ez attól függ, hogy az ember el akarja elveszíteni a gyökerét, vagy nem. Tehát én tudom, hogy honnan jöttem, én mindig is miskolci avasi leszek, 19 éve élek Gyöngyösön, de én nagyon büszke vagyok arra, hogy én honnan jöttem, és hogy hova jutottam, és hogy mit csinálhatok, és hogy fejleszthetem magam. Így ezért én nem tudom, én azt gondolom, hogy én nem veszítettem el azzal a gyökeremet, hogy én eljöttem egy másik városba, hanem inkább megerősítést kaptam abban, hogy itt is lehet érvényesülni, hogyha az ember szeretne tanulni, és odafigyel magára, akkor minden lehetséges. Jó, akkor egy végszóként egy rövid mondat, egy zárásként mit mondanál így a hallgatóknak? Hát, hogy mindenkinek újult erőt kívánok a 2026-os évre, és próbáljanak meg felfrissülni, és csinálják azt, amit igazándiból szeretnének. Hogyha szeretnének lemenni hógolyózni, mert esik a hó, akkor tegyék meg, ne legyenek lusták,
tegyék meg, vegyék fel a csizmát, és menjenek, és szánkúzzanak, és húzassák egymást. A férje, engem például most vasárnap elmentünk, és engem húzott a férjem szánkóval, pedig 44 éves vagyok, és úgy viselkedtem, mint egy kisgyerek. Nyugodtan lehet úgy viselkedni, mint egy kisgyerek. Jut eszembe 44 éves vagy, 44 angyali szám, meg ugye azt jelenti, hogy 4-4 angyalok velünk vannak. Velünk. És tényleg az angyalok velünk vannak, én saját bőrömen tapasztalom. Én is. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én köszönöm szépen, nagyon megtisztelő. Nekem is megtisztelő, hogy válaszoltál. Köszönöm én is, minden jót kívánok mindenkinek, és boldog új évet. Én is minden jót kívánok. Sok szeretettel köszöntöm Krisztinát itt az EMAG csatornán, és szokásos témánk, mert úgy neked most elmondom, hogy embereket nyilatkoztatok erről a témáról, és összegyűjtöm egy fájba, és akkor egy ilyen csoportos videó lesz belőle a témából. Ami a téma nem más, mint a belső béke, szeretet, harmónia. Ha meghallod ezt a 3 szót így együtt, milyen érzések jönnek fel benned? Hát így karácsony után ez különösen aktuális egyébként, mert természetes, hogy ilyenkor összegyűlik a család, szeretjük egymást, örülünk egymásnak, és ez magával hozza a harmóniát is. És mit jelent számodra a harmónia? Harmónia? Hát talán azt, hogy amit szeretnék, az körülbelül összhangban van azzal, amit valóban teszek. Az egy harmonikus dolog. És mit teszel azért, hogy tehát harmóniában legyél? Teszel egyáltalán valamit? Tehát tudatos vagy ezen a téren? Megpróbálom a céljaimat úgy kitűzni, hogy ne legyenek elérhetetlenek, legyen egy út, ami felé vezetnek, és akkor úgy gondolom, hogy ha ez úgy valahogy hozzám idomul, akkor én tettem azért valamit, hogy harmonikus legyen az életem. És így neked a szeretet az a családot jelenti, vagy esetleg tágabb értelemben mit? Én általában véve szeretem az embereket, úgyhogy nekem tulajdonképpen jó a kapcsolatom az emberekkel, mindenkinek bizalmat adok, akivel találkozom, aztán majd vagy beválik, vagy nem válik be, de tulajdonképpen én szeretem az embereket, úgyhogy nincs ezzel semmi problémám. Nekem a szeretet általános. Akkor kicsit most így a mai foglalkozással kapcsolatban is lenne egy kérdésem. Ha már a Gyöngyösi Vahot Kör, ez a pontos neve egyébként? Hát most már Vahot Kör irodalombarát és alkotói egyesületként működünk. És ennek a vezetője vagy? Így van, ennek az elnöke vagyok. És ez mit ad neked így a mindennapokhoz? Illetve, tehát miért csinálod ezt? Hát én már alapításkor is itt voltam a Vahot Körben, mert mi a könyvtárnál egy kis csoportként kezdtük ezt az egészet, és az, ami rettenetesen jó benne az, hogy hasonló érdeklődésű, hasonló gondolkodású emberekkel körülvenni magadat, az mindig egyfajta biztonság. Tehát ott vagy abban a közegben, ahol jól érzed magad. És szerintem, akik ide járnak, azoknak ez egy nagy hajtóerő, mert úgy gondolom, hogy azért járnak ide, mert jól érzik magukat a társaságban. Számodra ez töltődés. Igen, mindenképpen. Hozzájárul a belső harmóniát, az belső békéthez. Így van. Hát az ember sok mindenkivel találkozik az élete során, de tulajdonképpen aki hasonló érdeklődésű, az valamiféle közösség. Tehát egy sínen vagyunk, egy vonalon mozgunk, a gondolataink hasonlóan járnak. Persze lehet vitatkozni, meg megbeszélni, meg bármi, de olyan kultúremberek vesznek körül, akiknek örülök, és akik között jól érzem magam. Mond neked ez a szó valamit, hogy aktív meditáció? Aktív meditáció, hát a meditációt azt tudom, hogy mi, de hogy aktív vagy passzív, ezt nem tudom megkülönböztetni. Hát olyan hobbi, mondjuk, tehát olyan tevékenység, amit kikapcsolódsz. Neked van ilyen? Leszámítva, már Vahot Kört, ugye már arról már beszéltünk.
Tehát az is neked egy aktív meditáció, én úgy gondolom. Igen, ha így vesszük, akkor igen. Na most emellett még én rettentően szeretem az állatokat, tehát én egy kutyával és 2 macskával élek együtt. Ők vannak már körülöttem jó néhány éve, és az is egy aktív meditáció, hogy ott vagyunk, mint kis család, ha valamit akarnak, szólnak, ha valamit én akarok, akkor én szólok, de minden esetre ott vagyunk egymásnak. Egyetértesz azzal, hogy az állatokkal ugyanúgy lehet kommunikálni, mint bármelyik más emberrel? Teljes mértékben. Tehát ahogy te kezeled az állatot, ő úgy fog hozzád viszonyulni. Ha én értelmesen beszélgetek vele, hát szerintem egy állatot meg lehet tanítani arra a szintre, hogy körülbelül egy ilyen kisgyerek szintjén értelmileg kommunikálni tudjon. És más állatokat is szeretsz? Tehát Bármit, minden állatot szeretsz? Én minden állatot szeretek, mondjuk a bogaraktól eltekintve, de mindenféle szőrmókos állatot nagyon szeretek, igen. És akkor tehát hogy táplálkozol, vegetáriánus vagy esetleg, vagy nem? Nem kimondottan, nincs semmiféle olyan metódus, amit követnék. Hát próbálok egészségesen, amennyire tud az ember, de nem vagyok vegetariánus. Elég sok témát érintettünk így tömören, röviden. Nagyon szépen köszönöm, hogy rendelkezésre álltál, és sok sikert a hazamenetelhez ebbe az időjárásba. Köszönöm a beszélgetést, és reméljük, hogy hazajutok élve. Minden jót kívánok! Minden jót, köszi, szia! Sziasztok, járom az országot, és beszélgetek ismerősökkel, ismeretlenekkel, akiknek van kedvük kapcsolódni hozzám, illetve ahhoz a dologhoz, hogy lelki béke, illetve szeretet. Itt ül mellettem egy hölgy, kedves ismerősöm, és megkérdezem, hogy neked mi a viszonyulásod a lelki belső békéhez, a szeretethez? Hát én végül is ki vagyok vele békülve, úgyhogy ha ilyen lelki béke, azt szeretném, hogyha mindenhol megvanna, és a szeretet, mert a családunk tud együtt tenni. És te mit teszel, mondjuk így például ugye karácsony előtt vagyunk, te mit teszel a családod lelki békéért, az, hogy szeretetbe töltsétek az ünnepet? Elmegyünk a kisunokámhoz, gyerekeimhez, és akkor viszünk nekik ajándékot, kibontjuk, akkor először is megebédelünk, meg délre megyünk, és akkor utána valamelyik a nappaliba, és akkor ott beszélgetünk, megpuszíjuk egymást, és akkor szeretjük egymást végül is. Szóval nálatok, és hát főleg neked, akkor a testi érintés nagyon fontos a szeretet kimutatásában, ugye? Igen, nagyon fontos, igen. Nagyon szeretem, ha szeretnek, és én is szeretek mindenkit. És amúgy gyerekkorban milyen mintát kaptál az ügyben? Hasonlót? Hát hasonlót, igen. Tehát akkor végül is a hagyományokat adott tovább. A hagyományokat igen, adott tovább, persze, egyébként. És mi lesz a desszert karácsonykor? Hát mákosbágyit, meg győzbágyit. Te csinálod? Nem. Anyósom csinálja. Én nem szoktam sütni, sajnos cukorbeteg vagyok, és én nem lehetek. Értem. De hát ránézek, de nem, ha esznek is, akkor csak egyet eszem belőle. Ez szokott lenni. Jó, egyet eszel belőle, de hát azt gondolom azért nem, a vágyaidat nem elégíti ki, mivel pótlod az édességet karácsonykor, meg egyébként. Igen. Mivel pótlod? Hát van ilyen diabetikus dolgok, és kepsz, mákoi, ilyesmi, azzal szoktam pótolni. Értem. És így jobb a közérzeted, gondolom, így csak a sóvágás az... Megvan a sóvágás az édesség iránt? Sóvágás az édesség iránt, igen. Ezért úgy van, hogyha egyet megeszem, akkor kívánom a többit. Úgyhogy inkább megpróbálom betartani, hogy ami cukorral van készítve, azt nem eszem. Még egy kérdés, hogy viszonyulsz a természet értékeihez? Tehát gondolok itt, most például egy parkba ülünk, hogy igen? Nagyon szeretsz itt ülni,
Tehát, hogy ez is a természet része végül is. És hogy miért szereted a természetet? Hát azért, mert sok szép minden van, mondjuk itt nem nagyon ebbe a parkba, de ami Egyetértek. össze van takarítva, az nagyon szép, csak az a baj, hogy amit összetakarítanak, akkor jó, de amikor utána hullik a levél megint, akkor az nem jó, hanem akkor azt is össze kellene takarítani, de sajnos nincsenek dolgozók, akik ezt összetakarítsák, vagy megcsinálják, vagy Itt ülsz a parkban, és mondjuk tegyük fel, egyedül ülsz. Akkor milyen érzések járnak át téged, hogy kint vagy a természet lágy ölén? Hát én szeretek kint lenni, szeretem a Hogy nyugalmat érzel, békét, harmóniát, vagy mit érzel? békét, harmóniát, és nagyon jó itt kint ülni egyedül, csend van, nyugalom van, nem szól senki, úgyhogy én szeretem ezt a nyugodtságot, ezt a szép természetet. Amúgy nekem a csendben jönnek a pozitív gondolatok, építő gondolatok. Neked is jönnek ilyenek? Hát én nem mondhatnám azért, de szokott. Tehát nem jellemző, de néha előfordul. Néha megtalál egy gondolat. Igen, néha megtalál egy gondolat, és akkor azon elmélkedek. Igen. Jó, rendben. Hát nem kínozlak tovább, szerintem örömmel válaszoltam, mert jóba vagyunk, ugye? Igen. Szeretsz beszélgetni, szereted elmondani a véleményed, úgyhogy ez egy lehetőség volt rá. Inkognitóban ráadásul, és majd országvilág hallani fogja. Úgyhogy köszönöm szépen a beszélgetést. Most Nagyon szívesen.